előlapi perforált panel nem csak jól néz ki, hanem ténylegesen segíti a légáramlást is, így a ház megfelelő hűtést tud biztosítani egy erősebb konfiguráció számára is. Támogatja a vertikális GPU elhelyezést, és rendelkezik GPU tartóval is, ami a nagyobb kártyák esetében kifejezetten hasznos lehet. Gyárilag 2 darab fekete ventilátorral érkezik, viszont mi ezt ARGB ventilátorokra cseréltük, hogy jobban passzoljon a buildhez, és látványban is többet adjon. Előre egy 360 mm-es vízhűtés került, oldalra 3 darab 120 mm-es ARGB ventilátor, hátulra pedig 2 darab. Így nem csak a hűtés lett hatékonyabb, hanem a megjelenés is sokkal látványosabb. A belső tér jól variálható, akár 11 ventilátort is támogat, valamint komolyabb hűtési megoldásokkal is kompatibilis. Ez a ház már első ránézésre kitűnik a tömegből. A hajlított edzett üvegpanellel, ami szépen körbeöli a teljes buildet és egyértelműen a látványra épít. Illetve elérhető olyan változat is, amely elől 2 darab 200 mm-es ARGB ventilátorral érkezik, ami látványban és légszállításban is komoly pluszt jelent. Emellett fel van készítve a rejtett csatlakozós alaplapokra, így egy letisztult, kábelmentes build is könnyebben megvalósítható benne. A ház LCD kijelzővel is bővíthető, így akár statokat vagy egyedi tartalmakat is meg tudsz jeleníteni. Összességében ez egy olyan gépház, ami nem csak kiszolgálja a rendszert, hanem látványban is kiemeli azt.